Sziasztok! Üdvözöllek titeket újra itt. Ma ismét egy kicsit kezdőbb edzésünk lesz, úgyhogy de egy picit azért használunk eszközöket, úgyhogy picit talán az is azért nem teljesen kezdő lesz. Ami kelleni fog mára, az egy pár kézisúlyzó, illetve egy labda. Tudom, hogy a labda az nem sok embernek van otthon, úgyhogy olyan feladatok lesznek, hogy a labdát igazából egy párnával nyugodtan lehet helyettesíteni, de hogyha van otthon labdád, az nagyon szuper. Kézisúlyzót pedig ugye, hogyha nincs otthon, akkor egy pár vizes palackkal lehet majd helyettesíteni. Igen, bármikor kell, nyugodtan álljunk meg, pihenjünk, folytassuk utána, de azért kicsikét feszegessük a határokat, és remélem mindenki élvezni fogja, és kezdjünk is neki. Hi guys, welcome back. Today we're going to have a beginner workout. It's not going to be a total beginner because we're going to use some equipment, but it's going to be an easier workout. We're going to need a ball and a pair of dumbbells. If you don't have a ball at home, because I know a lot of people don't have that, you can use a pillow instead of the ball or a book. And if you don't have a dumbbells at home, you can just use a pair of water bottles, for example. Anytime if you need, just take a break, pause the video and continue after that, but still you have to push your limits a bit. But I hope everyone is going to enjoy it, and let's get started. Baba pose-ban helyezkedünk el. We're gonna start in a child pose position. Hátraülünk a sarkakra, sit back on the heels, lay your forehead on the mat. Lefektetjük homlokot a matracra. 2 jó mély légzéssel indulunk. We're gonna start with 2 deep breath in. És innen szépen lassan gömbölyű háttal gördülünk fel. From here we're gonna slowly come back up. With a rounded back. Cica hát, kutya háttal megyünk tovább. We're gonna go with our cat and cow. Szépen lassan belégzésre süllyeszt. Derék, nyit a mellkas, távolítjuk vállakat a fültől. And for exhale, slowly pull your belly button in, run to the back. Open your shoulder blades, look at your belly button. And from here again, for inhale, drop your belly button down. Gaze up forward, pull your shoulders away from the ears. Távolítjuk vállakat a fültől, nyit a mellkas. És innen szépen lassan szippant a köldök, kilégzésre. For exhale, round to the back. Pull the belly button in. És még van egy utolsó körünk. We have just one more round. From slowly drop the belly button down. Belégzésre süllyeszt a derék, csigolyára homorítunk. Jó mélyet lélegzünk be, és kilégzésre szippant a köldök. And for exhale, pull the belly button in, round it the back. És innen visszajövünk középre. From here we're gonna come back to the middle. Jobb kézzel fogunk kezdeni. We're gonna start with the right one. Szépen lassan belégzésre nyújtózunk fel. For inhale, lift the right arm up. And for exhale, cross under the left, és kilégzésre keresztezzük. Jól nyúlik bele a jobb vállunk, és megint belégzésre. Nyit a mellkas, nyújt a kéz, and again. For inhale, lift the arm up, look after your hand. És kilégzésre nyúlunk el keresztbe, and for exhale, extend your arm under the left. Feel a nice stretch in the right shoulder. Még ezt megismételjük még egyszer. We're gonna do this one more time. És picikét itt maradunk, we're gonna stay here a bit. És feljövünk. És jöhet a kézcserénk, and we can do the other side. But nyújtózunk fel, belégzésre és kilégzésre nyúlunk el keresztbe. And for exhale, close the arms. És megint belégzésre nyújtózunk fel. And again for inhale, lift the left arm up. Look after your hand. And for exhale, cross the arms. És még egy utolsó, just one more time.
és visszajövünk középre. We're gonna come back to the middle. Jobb lábbal kezdünk. We're gonna start with the right one. Emel ki hátra alá, just lift up to the back and lower it back down. Emel ki hátra alá, pipál a lábfej, és szépen lassan engedjük vissza. For exhale, lift it up. For inhale, close it down. Még van egy 3, just 3 more. 2, just 2 more. És az utolsó, the last one. És jönnek a térkörzések. And now we're gonna do the circles. Szép lassan emel ki hátra a lábhoz, be oldalra, és innen engedjük le. Még egy kör, just one more circle, and then we're gonna do the circles in the opposite way. És jött a másik irány, we can do the circles in the opposite way. Még van egy 2, just 2 more. És az utolsó, the last one. És megtart fent a láb, we're gonna keep the leg up, és kiemel előre a kéz, érint vissza a matracra. I'm gonna lift the left arm up, and place it back on your mat. Tartsuk az egyensúlyt, engage your core, try to find your balance. Közben figyelünk rá, hogy nem engedd le a jobb láb, we're not gonna lower the right leg. In the meantime, még egy utolsó, just one more. És megtart fent a kéz, és we're gonna keep the arm up, extend the leg to the back, és szép lassan érint könyöktér, we're gonna touch knee to the elbow, és innen nyújt vissza ki, and extend it back. And again, for exhale, knee to the elbow, round the back a bit, kicsikét gömbölyít a hát, présel a has, és innen nyújtózunk meg. Még van egy 3, just 3 more. 2, just 2 more. És az utolsó, the last one. És innen letesszük, és jöhet a másik oldal. We can do the other side. Szamárrugásokkal kezdünk. We're gonna start with the donkey kicks. Szép lassan emel a láb, belégzésre engedjük vissza le. Itt is figyeljünk rá, hogy ahogy emel a láb, nem homorít bele a hát, szippant a köldök. Try to keep the back straight as much as you can while you lift the leg up. És még van egy 2, just 2 more. És jöhetnek a térkörzések, and we're gonna start the circles. Kiemel a láb, behoz oldalra, és innen engedjük le. Itt is próbáljuk felső testet egy helyben tartani, amennyire megy. Here also try to keep your whole upper body in one place as much as you can. Engage your core, and just one more circle, and then we're gonna do the circles in the opposite way. És jöhetnek a körök a másik irányba, and we can go. Figyeljünk, még nem táncol bele a felső test, tartjuk meg egy helyben, ahogy körzünk. És még van egy 2, just 2 more circles. És megtart fent a láb, we're gonna keep the leg up, és emel előre a jobb kéz, engedd vissza le. Kilégzésre emel fel, for exhale lift it up, and for inhale lower it back down. Még van egy 3, just 3 more. 2, just 2 more. És az utolsó, the last one. És megtartjuk fenn, we're gonna keep it up, és jöhet a könyöktér érintésünk. And we're gonna touch knee to the elbow. For exhale, knee towards to the elbow. And for inhale, extend it back. És belégzésre nyújtózunk meg. Még van egy 3, and the last 3. 2, 2. És az utolsó, the last one. És pihenhetünk egyet. Na,
bele is kezdünk. Ami kelleni fog, az a labdánk lesz. We're going to need our ball, or pillow, or book, what you have at home. Hanyat fekszünk, és a térdek közé fog jönni a labdát. We're gonna lay down on the back and place the ball between the knees. Először megtartjuk lent a talpakat. At first we're gonna keep the feet down on the mat. Cross your fingers behind your head, elbows on the side. Keresztezzük ujjakat fej mögött. Könyököket tartjuk meg kint, két oldalt, és mehetünk is a hasprésekkel. I'm gonna start with the crunches. Szép lassan emelkedünk fel, préssel a has, és belégzésre fekszünk vissza. Figyelünk, hogy nem homorít a hát, billent a medencénk. Don't arch the back, pull the pelvic floor in. For exhale, lift it up. For inhale, lay back down. Lélegezzünk, breathe. Figyeljünk rá, hogy teljes felső háti szakasz emelkedik, nem csak a fej billeg előre-hátra. You have to lift the whole top of the back up in the air, not just head moving back and forth. Még van egy 3, just 3 more. 2, just 2 more. És az utolsó, the last one. És megtartjuk fent, we're gonna keep the chest up, and now we're gonna go with the legs. És jöhetnek a lábak. Szépen lassan kilégzésre emel fel, belégzésre érintjük le, and for inhale, lower it back. And for exhale, lift it up, squeeze, and for inhale, touch back down. Lélegezzünk, breathe. Nem kell sietni, you don't have to rush. Még van egy 3, just 3 more. 2, just 2 more. És az utolsó one, the last one. Visszatesznek a lábak, visszaengedjük a mákast, és jöhet a kombunk. And now we're gonna do our combination. At the same time, lift the leg, lift the chest. And for inhale, lay back down. Szép lassan, very slowly. Kilégzésre emelkedünk, belégzésre fekszünk vissza. For exhale, lift up, and for inhale, lay back. És még van egy 3, just 3 more. 2, just 2 more. És az utolsónken, the last one. Megtartjuk fenn a mákast, we're gonna keep the chest and we're gonna keep the legs up. And we're gonna go with some leg extension. Lábnyújtásokkal megyünk tovább. Belégzésre nyújt, és kilégzésre húz be a láb. For inhale, extend. For exhale, pull the knees back in. Szép lassan, very slowly. Folyamatosan lélegzünk. We're breathing all the time. I know you think holding the breath in, it's gonna make it easier, but no. It's not gonna make it easier. Visszatartani a levegőt, gyerekek, nem lesz könnyebb tőle. Higgyétek el. Még van egy 2, just 2 more. És az utolsó, and the last one. Na, úgy megyünk tovább, megtartjuk a lábakat nyújtva, we're gonna keep the legs straight, and we're gonna lift it up and down. Megtart nyújtva, keep it straight, for exhale, lift it up, for inhale, lower it back down. Nem kell nagyon mélyre engedni, csak amennyire még lent tudjuk tartani a derekot. You don't have to lift up, lower back too down, so you don't have to lower your leg too deep. Just lower it back until where you can hold your waist down on the mat. Még van egy 3, just 3 more. És tartsuk a labdát, hold the ball or pillow. És az utolsó one, the last one.
és innen visszahajlít a térd, visszaenged a mellkas. We're gonna lay back into the starting position. Place your, not that starting position, but lower your chest back on the mat, legs staying in tabletop position. The first one, our combination. Lift the chest, extend the legs, lift up, lower it down, knees in, and lay back on your mat. Emel a mellkas, kinyújt a láb, felemel, leenged, visszahúz, lefekszünk. Chest, extension, up, lower, knees in, and lay back down. És emelkedünk. Nyújt a láb, felemel, leenged, vissza. Még van 3 körünk. We have just 3 more rounds. Chest, extension, leg up, back down, knees in, and lay back. Még 2 kör, 2 more rounds. Fel, nyújt, emel a láb, vissza, behúz. Lefekszünk, és jön az utolsó, the last one. Fel, kinyújt, emel a láb, leenged, és megtartjuk ezt itt. We're gonna hold this position here. Lélegezzünk, breathe, és 5, 4, 3, 2, és pihenhetünk egyet. And now we can have a break. Ígyunk egyet, hogyha kell, és óvatosan gördüljünk fel. You can drink if you need it. Just slowly sit up. És úgy megyünk tovább. El fogunk fordulni, egy ilyen hasonló feladatot már csináltunk. Now we're gonna come down in a side laying position. Jobb alkar lesz a matracon, your right arm is gonna be on the mat. Arra figyelünk, hogy a medence, az a törzsel egy vonalban, térdek is törzsel egy vonalban lesznek. You have to keep your hip and the knees aligned. So, the first one, we're gonna just lift the hip up and down. Csak a medencét emeljük fel, és engedjük vissza le. És mehetünk, és and we can go. Emel fel, és tesszük vissza le. Ugye arra figyelünk, hogy könyökmell egy vonalban tart. You have to keep your elbows under the shoulder. And for exhale, lift the hip up. For inhale, place it back. Kilégzésen meg fel a medence. Belégzésre tesszük vissza. Még van egy 3, just 3 more. 2, just 2 more. És az utolsónk, and the last one. Hozzá fogunk tenni egy térdtárást. Now we're gonna add a shell to this combination, to this exercise. Hip up, open the knee, close it in, and place it back. Kiemel, kinyit a térd, vissza, le. Ha kell kis segítség a jobb vállnak, akkor le lehet tenni a bal tenyeret. If you need a little support for the right shoulder, you can place the left hand on the mat. De hogyha megy, akkor anélkül ismételgetjük. But if you can, do without that, just continue the exercises. Még van egy 3, just 3 more. 2, just 2 more. És az utolsónk, and the last one. Na, most hozzá fogunk tenni még egy lábnyújtást is. We're gonna add leg extension to this combination. So, hip up, open the knee, extend the leg, touch your feet, close the knee, and place your hip all the way down on the mat. Szóval, emel a medence, nyit a térd, rányújt a láb, vissza, bezár, és innen fekszünk vissza le. Na, ebből még van 3 körünk, we have just 3 more rounds. Fel, nyit, nyújt, érint, vissza, letesz. Még 2 kör, just 2 more. Fel, nyit, nyújt, érint, vissza, letesz, és jön az utolsónk, and the last one. Fel, nyit, nyújt, érint, vissza, le.
Na most megpróbáljuk megtartani fenn a medencénket, és úgy tárogatni a térddel. Now we're going to try to keep the hip all up. We're not going to place it back on the mat, and we're going to just open the knee and close it back. Felkészülünk, get ready, és mehetünk is, and we can go. Megtartjuk fenn, és csak a tér. Nyitszál, just the knee, open and close. Open and close. Nyit, és zár. Nyit, és zár. És még van egy 3, just 3 more. And then we're gonna hold the position, and that's gonna be the last one. És megtartjuk, and just hold it. Lélegezzünk, breathe. És 5, 4, 3, 2, és pihenhetünk egyet. Kicsikét rázzuk le. Shake it off if you need. Stretch this side down a bit. És jöhet a másik oldal. And we're gonna turn around. Legalábbis én. Megfordulok biztosan. De a másik irányba. Bal alkar lesz ugye a talajon. Left forearm is on the mat. Medence térd. Felső test egy vonalban. Hip, knees, upper body is aligned. És mehetünk is. And we can go. Just lift your hip up and place it back on the mat. És engedjük vissza. Emel fel, és engedjük le. For exhale, lift up, and for inhale, lay back down. Itt is figyelünk rá, hogy könyökkel egy vonalban. Here also, try to keep your elbow aligned with your shoulder. És még van egy 3, just 3 more. 2, just 2 more. És az utolsó, and the last one. Na, most jön hozzá a térdnyitásunk. Now we're gonna add the knee open and close. Hip, knee. Close it back and place your hip back down. És fel, nyit. Vissza, le. Up, open, close, back down. Fel, nyit, vissza, le. Nem kell sietni. Ott próbálom, néha egy picit begyorsulok, de próbálom visszafogni magamat. I know sometimes I'm speeding up a bit, but I'm trying to hold myself back. Még van egy utolsó, and the last one. Fel, nyit, vissza, le. Na, most jön hozzá a lábnyújtásunk. Now we're going to add the leg extension to this wonderful combination. Felemel a medence, kinyit a térd, rányújt a láb, és onnan engedjük vissza. So, hip, knee, extend, touch, close, and lay all the way back down. És fel a medence, nyit a térd, rányújt a láb, vissza, bezár, letesz. Még van 3 körünk, we had just 3 more reps. Fel, nyit, nyújt, érint, vissza, le, még 2 kör, just 2 more. Fel, nyit, nyújt, érint, vissza, le, és az utolsónk, and the last one. Fel, nyit, nyújt, érint, vissza, le. És az utolsó 2 feladatunk, and the last 2 exercises in this position. We're gonna keep the hip up, open the knee, close it back, and then we're gonna hold the position. Megtartjuk fenn a medencét, jönnek a tértárogatások, és a végéig tartjuk a pozíciót. Felkészülünk, get ready, és mehetünk is, and we can go. Just open the knee and close it back. Nyit, és zár. Nyit, és zár. Nyit, close, open, and close. Figyelünk rá, hogy fejet nem lógatjuk, nem is törik meg a nyak, próbáljuk gerinccel egy vonalban tartani, és 3, 2, and hold it. Lélegezzünk, breathe, és 5, 4, 3, 2, és pihenhetünk egyet. And now we can have a break.
Nyújtsuk le ezt az oldalt, és you can stretch down this side as well. Tudunk egyet, hogyha kell, you can drink if you need it. És lesz egy kis picike rávezető most már itt a popsing láb részünkre. A labda most még nem fog kelleni, de tartsuk közel. The ball is we're not gonna use the ball now in the beginning, but keep it close because we're going to hanyat fekszünk. We're gonna lay back again. Súlyzók lesznek a kézben. You have to keep the weights in your hand. Felnyújtjuk kezeket a plafon felé. Lift the arms up. És az első csak tárogatásokkal kezdünk. We're gonna start with some open and close with the arm. For inhale, lower the arms to the side. Keep your elbow bended a bit. And for exhale, close it in. For inhale, open. For exhale, close. Lélegezzünk. Nem lélegzünk olyan hangosan, mint én, akkor nem jól csinálunk valamit. If you're not breathing as loud as I am, then you're not doing right something. Még van egy 3, just 3 more. 2, just 2 more. Figyeljünk, hogy csukló nem törik meg. Don't break the wrist as well. Na, megtartjuk fenn a kezeket. Now we're gonna keep the arms up. And now we're gonna go with some glute bridge. Slowly pull the pelvic floor in. Lift your hip all the way up. Squeeze the glutes. And for inhale, slowly lay all the way back down. És belégzésre gördülünk. És megint bent a medence, szépen lassan kilégzésre gördülünk fel. Nem kell túl magasra emelni, nem kell homorítani a hátat, csak addig, amíg medence egy vonalba nem kerül. És megint kilégzésre emelkedünk fel. Szorít a popsing, és belégzésre gördülünk vissza. És again, for exhale, go up, squeeze the glutes, and for inhale, lay all your way back down. Még van egy 3 körünk, we have just 3 more rounds. Kettő, just 2 more. És jön az utolsó, and our last one. Na, hozzá fogjuk tenni a kart is. We're gonna add the arm to this exercise. Felemel a medencénk. We're gonna go all the way up into a glute bridge. Hold it. Open your arms. Close it in. And lower your hip all the way back on your mat. És innen engedjük le a medencét. Na, kilégzésre emelkedünk fel. For exhale, lift it up. Belégzésre enged a kéz. Kilégzésre zár, close the arms, and slowly lower all the way back the hip down on the mat. És megint kilégzésre emelkedünk fel, tárnak a kezek, vissza, és innen engedjük le a medencét. Na, ebből még van 3 körünk, we have just 3 more rounds. For exhale, go up, open your arms, close it in, and lay all the way back down. Még van egy 2 kör, just 2 more rounds. Fel a medence, nyit a kéz, vissza, és innen engedjük le. Még van egy utolsó, just one more. For exhale, lift hip, hold it, open your arms, close it in, and lay all the way back down. Hozzá fogunk tenni egy lábemelést, we're gonna add a leg lift up. So, emel a medence, lift your hip up, hold it, open your arms, tárnak a kezek, vissza, close it back. Now you have to engage way more and slowly lift the right leg up, elemel a jobb láb, visszatesz, és innen engedjük le a medencét. And we're gonna lower the hip all the way back from here. Na megint, most bal lábbal megyünk, now we're gonna go with the left. Szépen lassan emel a medence. Slowly lift the hip up. Open your arms.
close, hold it. Lift the left leg up, keep your hip, don't drop it down. Figyelünk, hogy a medence nem esik le, visszatesz a láb, és innen gördülünk le teljesen. Na megint. Hip, arms, close, right leg up, place it back, and lower your hip all the way back down. És megyünk balra and to the left. Medence. Tára kéz, vissza. Emel a bal láb, visszatesszük, és innen engedjük le teljesen. Na, még van 2 kör mind a két oldalra. We have just 2 more rounds on each side. Hip, arms, close, right leg up, place it back, and lay all the way back down. Még van amúgy egy teljes kör. Na mindegy, nyit a téz, vissza, emel a láb, letesz, és innen engedjük le, és az utolsó kör, and the last round, fel, nyit, vissza, emel a jobb, visszatesz, innen fekszünk le, és jön az utolsó balra, and the last one to left, fel, nyit, vissza, emel a bal láb, vissza, megtartjuk itt ezt a pozíciót, we're gonna hold this position, és pulzál a medencénk, and just pulse with your hip up and down, squeeze the glutes, engage your cores, feel a nice burn in your hamstrings as well. Lélegezzünk, and breathe. Pulzálunk picikéket, szorít a farizom nagyon-nagyon, és 5, 4, 3, 2, és pihenhetünk. And now we're gonna have a break. Na, és innen be fogjuk tenni a labdát a jobb sarkunk alá. Now we're gonna place the ball under the right heel, or your book, or your pillow, what you have at home. A súlyzókat letehetjük, we can place the weights down. Kicsikét stabilabban tartjuk a pozíciót. Csak innen szépen lassan emel medencénk. From here we're gonna lift the hip up and place it all the way back. És emel a medencénk, and again. Lift the hip up and place it back. Szép lassan, very slowly. Nem sietünk, we're not rushing anywhere. Kezeket nyomjuk a matracba, you have to push your hands into the mat. Nem lesz sok egylábas feladatunk, tudom, hogy kezdők vagyunk, úgyhogy ne aggódjunk. I know we don't have too much one leg exercises. I know we're a beginner workout today, so just a couple one leg exercises. And now we're gonna lift the hip up. Megtartjuk, elemel a bal láb, visszatesz, és innen engedjük le. And lift the hip up, lift the left leg up, place it back, and lower it back down. És megint emel, felemel a bal láb, vissza, letesz. Up, left leg up, place back to the mat, and lay back. Még van 3 körünk, we have just 3 more. Hip, left leg, place it back and down. Hip, left leg, place it back and back down. És az utolsónk, and the last one, fel, emel a láb, vissza, letesz. Na, jön az utolsó feladatunk, our last exercise. We're gonna lift the hip up, lift the left leg up, pulse 3 times, place the foot back, and lay all the way back down on your mat. Tehát felemel a medence, emel a bal láb, pulzálunk 3-at, vissza, és innen engedjük le. So, hip, left leg up, pulse 3 times, place the foot down, és innen engedjük vissza le. És fel, emel a láb, pulzálunk 3-at, visszatesz,
és innen engedjük vissza le. És emel a medence, emel a láb, pulzálunk 3-at, vissza, innen tesszük le, és az utolsó kör, and the last one, emel a medence, emel a láb, pulzálunk 3-at, vissza, és pihenhetünk 1-et, és jöhet az oldalcserénk. And now we're gonna do the other side. Megcseréljük. Akkor kiengedek kicsit. És nem tudok. Na. Bal sarok alatt a labdom, párna, amink van, és csak szépen emel fel a medencénk, és engedjük vissza le. And slowly lift the hip up, squeeze the glutes, and for inhale, lay back down. És emelkedünk fel, szorít a popsi, és belégzésre gördülünk vissza le. És megint szépen lassan. Kilégzésre emelkedünk, belégzésre fekszünk vissza. Nem kell sietni, you don't have to rush. Nyomjuk ezeket a matracba, push your hands into the mat, még van egy 3, just 3 more. 2, just 2 more. És az utolsó, and the last one. És jön hozzá a jobb lábemelésünk. Now we're gonna lift the right leg up. For exhale, hip, right leg. Place it back and lay down. És felemel. Emel a jobb láb, vissza, letesz. Right hip, right leg, place it back and lay down. És felemel, emel a jobb láb, vissza, lefekszünk. Hip, right leg, back, and lay down. Még van egy 3 kör, just 3 more round. Fel, emel, vissza, le, még 2, just 2 more. És az utolsónk, and the last one. Na, és az utolsó feladatunk, and the last exercise, in this position, we're gonna pose 3 times, és ez a vége, that's gonna be the last one. Felkészülünk, és mehetünk is, and we can go. Hip, leg, hold it. Pose 3 times, place it back, and lay all the way back down. És fel, emel, húzzál a láb, vissza, letesz. Hip, leg, pose 3 times, place it back, and place your feet back on the mat. És emel. Emel a láb, pulzálunk 3-at, vissza, és az utolsó 3 kör, and the last 3 round. Hip, leg, pose 3 times, place it back, és még 2, just 2 more. Medence, láb, pulzálunk 3-at, visszateszed láb, és az utolsó, and the last one, fel, emel a láb, pulzálunk 3-at, vissza, és járhatunk 1-et, and now we can have a break. Óvatosan gördüljünk fel, we can slowly sit up, és jön az utolsó blokkunk a mai napra, and our last one for today. Fel fogunk állni, we're gonna stand up, megfogjuk, szükségünk lesz a labdára és a súlyzóra is. We're gonna need the ball and the weight as well. Nem picikét itt hátrébb jövök, hogy biztosan beleférjek ide a képbe. Na! Jobb lábunk lesz a labdán, the right heel is gonna be on the ball. Googolgatni fogunk. We're gonna do some squats. Legalább tartsunk egy vászlás távolságot a 2 láb között. Try to hold a shoulder distance between the legs. Szép lassan süllyedünk le,
Tárnak ki a kezek, és innen állunk fel. I'm gonna slowly go down, arms on the side, and stand all the way back up. Próbálunk inkább popsiból hátrafele törekedni, nem felsőtestből dőlni előre. I'm gonna try to push the glutes more to the back, sink from the thighs, and not hinge the upper body way forward. És gólunk le, tárnak a kezek, és állunk vissza fel. És mehetünk le, we're going down, arms on the side, and stand all the way back up. Még van 3 kör, just 3 more rounds. Süllyedünk, és állunk vissza fel, még 2, just 2 more. És az utolsónk, and the last one. Na, hozzá fogunk tenni egy karzárást előre. We're gonna close the arms in the front. Lesüllyedünk. Bezár a kéz, vissza, és innen állunk fel. És süllyedünk le, bezár a kéz, vissza, állunk fel. Ilyen. Go down, close the arms, opening back, and stand all the way back up. Még 3 kör, just 3 more rounds. Down, close, open, stand up. Le, bezár a kéz, vissza. Állunk fel, és az utolsónk, and the last one. Le, bezár a kéz, vissza, állunk fel. Hozzá fogunk tenni 3 rugózás. We're gonna add 3 poses to this combination. Lesüllyedünk. Bezár a kéz, rugózunk 3-at, visszanyit a kéz, és innen állunk fel teljesen. So, go down, close the arms in the front, pulse 3 times, open the arms back, and stand all the way back up. Na, ebből még van 3 kör, we have just 3 more rounds. Le, rugózunk, bezár a kéz, rugózunk 3-at, vissza, állunk fel, még 2, just 2 more. Le, bezár a kéz, rugózunk 3-at, vissza, állunk fel, és az utolsónk, and the last one. Le, bezár a kéz, rugózunk 3-at, vissza, állunk fel. Még egy utolsó pici feladatot hozzá fogunk tenni. We're gonna have just one more tiny exercise to this combination, az pedig karkörzések lesznek, and that's gonna be some circles with the arms. Ez a vége, de megcsináljuk a másik lábat, és ennyi volt mára. Szóval, go down, close the arms in the front, pulse 3 times, visszanyit, körökakar 3-at előre. You have to do 3 circles, just forward, and from here we're going to stand all the way back up. Ebből van még 4 kör, we have just 4 more rounds. Bocsánat, de nagyon éhes vagyok. I'm sorry guys, but I'm really hungry. Kinyit, körzünk 3-at, és innen állunk fel, még van 3 kör, we have just 3 more rounds. Le, bezár, rugózunk 3-at, vissza, köröz a kéz 3-at, és innen állunk fel, még 2 kör, just 2 more rounds. Le, bezár a kéz előtt, rugózunk 3-at, vissza, körzünk 3-at, és innen állunk fel, és az utolsónk, and the last one. Le, bezár, rugózunk 3-at, ki, rugózunk, vagy körzünk 3-at, és pihenhetünk egyet. We can have a quick break. Ígyunk egyet, hogyha kell. We can drink a quick one. És rajta a másik oldalt. And we're gonna do the other side. Na, guggolásokkal indulunk, labda a bal sarok alatt, ball is under the left, és mehetünk is, and we can go. Szép lassan süllyedünk le,
Tár a kéz, és állunk vissza fel. Nem kell rohanni, you don't have to rush. Szép lassan, just very slowly. Guggolunk le, és állunk vissza fel, még van 3 kör. We have just 3 more rounds. Kettő, just 2 more. És az utolsónk, and the last one. Na, jön hozzá a karzárásunk elől. We're gonna close the arms in the front. És mehetünk is. And we can go. Le. Bezár a kéz. Vissza. Állunk fel. Go down. Close the arms. Open it back. And stand all the way back up. Le. Bezár. Vissza. Állunk fel. Le. Bezár. Vissza. Még 2, just 2 more times. Le. Bezár. Vissza. És meg egy utolsónk, and the last one. Le. Bezár. Vissza. Fel. Jön hozzá a 3 pici rugózásunk. We're gonna add the 3 poses. És mehetünk is. And we can go. Le. Bezár. Rugózunk 3-at. Visszanyit a kéz. És innen állunk fel. Még van egy pár kör. Le. Keze. Bezár a kéz. Rugózunk 3-at. Vissza. Állunk fel. Le. Zár a kéz. Rugózunk 3-at. Vissza. Még van 3 kör. Just 3 more rounds. Go down. Close the arms. Pull 3 times. Open it back. And stand up. Még 2. Just 2 more. Squat. Close. Pull 3 times. Open it back. And stand up. Még egy utolsó, and the last one. Le. Zár. Rugózunk 3-at. Vissza. Állunk fel. És az utolsó 4 körünk. And the last 4 rounds. Amikor ugye hozzáteszünk 3 pici karkörzés. When we're gonna do the 3 circles. Just forward. Last 4 rounds. And that's the last one. After that, we're stretching. Ezután most már nyújtunk. Készünk fel. Get all your power, what's left in you. És mehetünk. And we can go. Le. Bezár. Rugózunk 3-at. Visszajön a 3 karkörzésünk. És innen állunk fel. Még van 3 kör. Just 3 more rounds. Le. Bezár. Rugózunk 3-at. Ki. Körzünk 3-at. És innen állunk fel. Még 2 kör. The last 2. Down. Close the arms. Pull 3 times. Open it back. 3 circles. Stand up. És az utolsónk, and the last one. Le. Bezár. Rugózunk 3-at. Kinyit. Körzünk 3-at. És piálhatunk egyet. And now we can have a break. Letetjük a súlyzót. Elgurítjuk a labdát. Leülünk. Keresztezzük. Jobb lábat a balon. We're gonna cross the right and the left. Ha felment a pulzus, próbáljuk kicsit megnyugtatni. Try to calm your heart rate. If it went up, és jött a lábcserénk, and we can switch legs. Keresztez balboka, jobb térden. És innen behoz a bal láb ide,
Gátülésben helyezkedünk el, kinyújtjuk a jobb lábat. You have to extend the right leg to the front, and you have to place the left foot into your thigh, to the right leg. Take a deep breath in, és innen kilégzésre hajlunk rá a jobb lábra. And from here, we're gonna lay on the right leg as much as you can. És óvatosan feljövünk, és jöhet a lábcserénk, and we can switch the legs. Take a deep breath in, jó mélyet lélegzünk. És hajlunk rá előre, and lay on it as much as you can. És innen óvatosan felgördülünk, we can slowly come up, és fordulunk át kobra pozícióban, we're gonna come into cobra position. Kinyújtjuk hátra a lábakat, vállkörzéssel hátra enged a váll, emel ki a mellkas. Lift the shoulders down, open your chest. Felváltva leforgatjuk a csípőlapátokat. We can turn the hip bones down, side to side. Look back above the shoulder if it feels good. És jöhetnek be a lábfejek középre. We're gonna place the feet between. Sit back into a child pose. Lay your forehead on the mat. Hátraülünk baba pózba. Süllyeszt a homlok. És innen szépen lassan gömbölyű háttal gördülünk fel, and from here we're gonna slowly come back up with a rounded back. Your head is the last one, és jöhet az utolsó 3 vállkörzés előre, and the last 3 shoulder circles forward. 3 vállkörzés hátra, 3 backward. És egészségetekre. Tudom, hogy itt a végén azért már kicsikét nehezebb feladatok voltak, de remélem azért még mindenkinek kivitelezhetőek voltak, és nem okozott nagyon-nagyon durván nagy kihívást, úgyhogy már szerintem azért így sokatok azért kicsit így fejlődött, de még igyekszem azért visszafogni a gamat, úgyhogy kérlek, hogyha ez most így túl sok volt, akkor mondjátok meg, és akkor még próbálok egy kicsikét visszavenni még a kezdő videókkal, úgyhogy de azért remélem mindenki élvezte, és nagyon köszönöm, hogyha velem tartottatok, és legyen nagyon-nagyon szép napotok, találkozunk legközelebb is. Puszi! So guys, that was it for today. I know the end was a bit harder exercises, but I hope it was manageable for everyone. But please let me know if it was too much as a beginner, and I'm gonna hold back and switch back to another gear. But please let me know. But I hope you liked this workout, and thank you for joining me today, and have a lovely day, and see you next time. Bye bye.